for the light. I am looking for a guide to end the sleepless night, to live in deathless life. For the absolute wellness, for the financial freedom, that's a global family caring for you and me. With love and care, we share the weight of health. With faith and trust, we build the way of wealth. One world, one market, we are getting connected. Stay focused in one mind. In unity we work and strive. Say hello to the rising sun. Good morning to everyone. Say hello to freedom. See you at the top in DXN. Searching for the light, I am looking for a guide to end the sleepless night, to live in deathless life. For the absolute wellness, for the financial freedom, that's a global family caring for you and me. With love and care, we share the weight of health. With faith and trust, we build the way of wealth. One world, one mother, we are getting connected. Stay focused in one mind. In unity we work and strive. Say hello to the rising sun. Good morning to everyone. Say hello to freedom. See you at the top in DXN. One world, one market, we are getting connected. Stay focused in one mind. In unity we work and strive. Don't look left, don't look right, but look straight into DXN. Say hello to freedom. See you at the top in DXN. Say hello to freedom. See you at the top in DXN. Kocso László vagyok, a DXN szabad, független online üzletépítője. Szeretném, ha megismernéd a családomat, a barátaimat, és egy kicsit engem is. Online marketinggel foglalkoztam,
volt egy közös vállalkozásunk, és új kitörési pontot kerestem. Az MLM-et egy óriási lehetőségnek tartottam, ez csak egy megfelelő partnert kellett találni. Elkezdtem bújni az internetet, és megtaláltam a DXN, kiváló cégnek bizonyult, de még mielőtt ezt eldöntettem volna, kiutaztam. ...2008 nyarán Malajziába, hogy a saját szememmel lássam, hogy valóban ez a legjobb cég a piacon jelenleg. A legfontosabb dolog, amit tanultam, hogy ahhoz, hogy valamiben a legjobb lehessek, ahhoz egy nagyon egyszerű dolgot kell tennem, a legjobbakkal kell együtt dolgoznom. Ezért nagyon fontos volt számomra az, hogy a cég, akit képviselek, az is a legjobb legyen, hiszen csak akkor tudok én lenni a legjobb. Számomra az MLM üzletben az egy legnagyobb kihívás az, hogy az embernek egy nagy csapata, nagyon sok értékes emberrel, de ezek az értékes emberek, ezek nagyon sokszor különbözően gondolkodnak, különböző vallásúak, különböző politikai nézetűek, más foci csapatnak szurkolnak, és hogy lehet megteremteni az egyensúlyt a különböző vélemények között, hiszen azt gondolom, hogy nekem, mint vezetőnek valahol a harmóniára, az egyensúlyra kell törekednem. Nagyon belevetettük magunkat a munkába, aminek az lett az eredménye, hogy a világon mi értük el leggyorsabban a Crown Diamond szintet. Nem ezért csináltuk, hanem egyszerűen csak itt volt a fókuszunk, és be akartuk bizonyítani, hogy az üzlet működőképes, és ez senkinek sem sikerült még eddig 22 hónap alatt. Most a cél az, hogy mi legyünk a világon a leggyorsabb Crown Ambassadorok, úgyhogy novemberre, amikor a cég 20 éves lesz, akkor ezt mindenképpen szeretnénk elérni. Sokkal jobb érzés az, amikor látom, hogy mások, akik nem hittek annyira magukban, sikeresek lesznek. Budapesten autóbuszvezető, aki én korábban voltam, hogyan lehet képes arra, hogy egy 12 000 fős nemzetközi hálózatot létrehozzon? Ehhez mindenképpen kell egy olyan vezető, aki ad neki egy víziót. Nekem nagyon nehéz volt a saját magamból elvinni az elején, és lám úgy tűnik, hogy mégiscsak meg lehet ezt csinálni így is. Jó érzés, jó dolgot adni az embereknek. Azt gondoltam, hogyha egy profi MLM-es szakember, egy tapasztalt üzletember összeáll, akkor az csak jót hozhat. A család szerepe ebben nagyon-nagyon fontos, hogy egymást támogatjuk, oda-vissza, tehát én is őt, ő is engem. Nem kérdés az, hogyha ő külföldre utazik, én támogatom, és partner vagyok abban, ha esetleg hetekig nincs itthon, és ez nagyon-nagyon fontos. Enélkül nem működik. Hogyan tud ennyit utazni, hogyan tud ennyit előadni, hogyan tudja így összetartani a hálózatot. Hihetetlenül szerencsés embernek érzem magamat, hogy egy olyan párom van, aki mindenben támogat, és sokszor alá tudja rendelni magát az én céljaimnak. A gyermekeink is mindenben támogattak, és nekem kizárólag a munkára kellett fókuszálnom. Minden más feladat, ami a családban, általában a családfőnek a feladata, azt levették a vállamról. Nagyon régi vágyam volt az utazás, hogy megcsináljam az El Caminót, de ehhez nem csak ugye pénz kell, hanem szabadidő is. Egy átlag ember általában ezt 30-40 nap alatt teszi meg, nekem csak 24 napon volt. Fantasztikus érzés volt, hogy nem tartottam senkivel a kapcsolatot, csak a családommal. Minden nap föltöltöttem néhány fotót az internetre, és a végén már több mint 1000-en követték. Tavaly nyáron, Ramadán idején Dubajban voltunk a családommal, és az ottani kollégák meghívtak egy Ramadán iftar partira, és megkértek arról, hogy beszéljek az El Caminóról, az egyik legnagyobb keresztény zarándokútról, amit én megcsináltam. Azt mondom, hogy semmi probléma nincs. Tehát amíg az MLM üzlet így összehoz különböző vallású, különböző gondolkodású embereket, és ennyire együtt tudnak lenni egy közös cél érdekében, akkor ebben a világon semmi probléma nincs. Laci egy olyan ember, hogyha ő valamit elhatároz, akkor azt véghez is viszi. A legnagyobb frejtbére a kreativitás. Tehát én még ennyire kreatív embert az életemben nem láttam. Tehát mindig töri valamin a fejét, mindig valami újdonsággal szolgál, és mindig okoz meglepetéseket. Laciék legnagyobb titka, hogy nagyon sok embert szeretnének sikeresé tenni, és ettől sikeresek ők maguk is. Meg vagyok arról győződve, hogy a marketing része, meg az üzleti része a legjobb kezekben van a DXN-nél nála. Mi sikerünk titka
az az, hogy szenvedéllyel csináljuk, amit csinálunk. Good morning, DXN Philippines, Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang umaga sa inyong lahat. And of course, to our partners from all over the world, no, as early as alauna, alam ko nag-iintay na kayo. We're very sorry for some technical difficulties that we have experienced, but I'd like to thank the 86 partners na nandito kasama namin ngayon. So please, continue to like and share this FB page. Baka yung mga kapartners niyo umalis dahil akala wala, balikan niya sila. I appreciate yung mga kasama natin ngayon dito na nagtatag, no, ng mga members, mga kasama nila, mga kaibigan nila or prospects nila para makapag-attend nitong ating live streams. Please do, no, continue to share and like our live stream, mga nag-iisang FB page ng DXN Philippines para mas marami po tayong makapakinig ng napakagandang seminar that we are going to have for today. I'm happy to be back. Na-miss ko kayo mga partners. Na-miss niyo po ba ako? Okay, so because it's a Monday, I would want to open this live stream with this word of encouragement. In Romans 8 verse 28, it says, God promises to make something good out of the storms that bring devastation to your life. No, this is very timely. Itong verse na to is very timely kasi marami tayong mga kapartners na literal na nasalanta ng bagyo, no? Like there's Tito Romy and Tita Babes Ploshos, si Miss Raquel mismo ng operations, no? And I hope hindi ganun kadami ang naapektuhan nitong si Typhoon Ulysses. But despite of the trials that we're experiencing at the moment, no? Let us all choose to focus on God's promise that something good will come out of this. No? Wala pong pangako ang Diyos na hindi niya tinupad, kaya kapit lang tayo. No? So good morning ulit sa inyo lahat. I'd like to greet our viewers, of course, my mom and my dad, si Vic ng Pateros, ang aking tita Zenny, dyan sa Maui, Hawaii, kay Tita Lina Santo Tomas of Davao. And of course, I'd like to honor yung mga nauna, no, dito sa ating live stream. There's Maria Mendez, si Santos Yadav, Tita Babes Acosta dyan sa Ilocos. Good morning sa iyo, Tita Babes. Si Miss Rina Carbonell, si Aini Atelano. Good morning, DXN Philippines. Hello, Crown Ambassador Laszlo Kocso watching from Zamboanga City. There's Miss Virgie Reyes watching from Dasmariñas, Cavite. Si Bernardita Polya, si Amelia Luna watching from General Trias, Cavite. Jibril, good morning DXN from Tawi, Sabah, Malaysia. Si Tita Tata Atilano, good morning DXN Family World. Good morning Tita Tata dyan sa inyo. Si Mr. Muhammad Noor from Cotabato City. And of course, kay Tita Bing Noor. Hi, good morning sa inyo dyan. Si Miss Josephine Odar, good morning DXN Philippines. Muna Yongjang, happy good morning DXN, all DXN family. Miss you. Okay, kay Irene May Bernardo How, good morning, DXN Philippines, greeting from DXN Kabuyao and GYMP family. Sorry, malabo na, patanda na po yung mata. Okay, there's also Pinkyay Serang, Nuch Jeranuch, si Nari Villaruel. Good morning, Nari. Nakita ko rin dito kayo na si Nene. Good morning sa inyo, mga kasama, mga kapartners namin dyan sa Pateros, no? Tita Bay, okay. Si Gemma Olilia. Thank you, Lord. Romans 28, alam natin sa lahat ng bagay ang Diyos ay gumagawang kasama ang mga nagmamahal sa Kanya, ang mga tinawag niya sa Kanyang panukala sa kanilang kabubuti. Tama ka dyan, Gemma, no? So, si Miss Rowena Aralar, yan, nagtatag siya ng mga kapartners niya. Yes, please, tag niya yung mga friends ninyo. Maria Tumbokon, watching from Tondo.
And I'd also like to honor yung mga kapatid natin coming from different parts of the world. There's Jovelyn Dugayon from Malaysia. Good morning, Jobs. Bagay sa yung buhok mo. Ituloy mo na yan. Meron din tayong kasama taga Doha, Qatar, sa Kuwait, sa Oman, sa Abu Dhabi. No? So, kasama natin sila lahat. So, please, stay tuned na napakaganda no, ang ating session for today. There's also Janice Makadaan, good morning, DXN Philippines and DXN World. And to you, Ate Len, good morning. Thank you for starting it right. Yes, now let's start the week right by being thankful always sa Lord, no, sa lahat ng mga binibigay niya sa ating buhay. Alright, so hindi ko na patatagalin because we've already used up a little time no, nung umpisa because of the technical problem. Our live stream today is a bit different from what we used to do, no, where we have the guest live right before our eyes. No? This time, this is a 3-part session. 2 session of world-class seminar. No? World-class kasi world-class ang ating speaker. And 1 session of a live question and answer. No? This will run for 3 Mondays, 3 Lunes. Today, on November 23, and December 27. So please mark your calendars. Make sure na makumpleto nyo itong 3 session. No? Mark your calendars every Monday, 1 p.m. Comment. Ito pa, meron special treat, no? May special bonus sa inyo, para sa inyo. Pwede kayong magtanong sa ating guest. Okay? So comment your questions sa language na comfortable kayo. No? Wag lang po yung dialect. No? So it's either English or Tagalog. And the marketing team will be the one to translate it in English, no? All your questions today and on November 23 would be submitted to Mr. Laszlo, and he will choose kung alin doon yung para sa kanya pinakamaganda at yun ang sasagutin niya on December 7 live. Okay, so ito, kakaibang treat ito. Malay nyo, makontak kayo na magtanong din kayo live mismo kaharap kay Mr. Laszlo, no? Nothing is impossible. So, just type in your questions during this live stream para ma-submit natin yan kay Mr. Laszlo. So, please makinig po kayo ngayong maigi sa ating seminar. I suggest that you give your full attention kasi may interpreter po siya para wala kayong ma-miss sa mga sasabihin niya. No? Have a pen and paper ready to make sure that you can take some notes. The title of his session today is Sell Yourself the Business. It may sound basic, no? Parang, sell yourself the business. Eh, nandito na nga ako eh. Di ibig sabihin nabenta na sa akin yung business, no? But, kagaya ng laging sinasabi, kapag may training, keep an open mind. I'm sure you'll be able to learn something new. And it will give a different perspective ng ating business. So, without further ado, babalikan natin yung inyong mga live, mga comments later. I give you the fastest Crown Ambassador in Hungary, in Europe actually, Mr. Laszlo Kocso from Hungary. Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit. A heartfelt welcome to everyone. Egy új videósorozatot indítunk azzal a céllal, hogy segítsük az új DXN munkatársaknak az elindulását az üzletben. So we are starting a new video series to help the start of the new business builders in the DXN business. Az első résznek azt a címet adtam, hogy add el magadnak az üzletet. This first part is called Sell Yourself the Business. Ugye, amikor valaki beregisztrál és el akar indulni az üzletben, akkor ugye mindig az a kérdés, hogy oké, akkor mi legyen az első lépés, mit kell tennem a siker érdekében. When someone is starting the business, usually the first question is, okay, so what is my first step now? What do I have to do in order to reach success? És ugye az én válaszom pedig erre az, hogy hát először is add el magadnak az üzletet. My answer is, first of all, sell yourself the business. Ugye ezzel meg szoktak lepődni, de hát ugye most regisztráltam be, hát én eldöntöttem, én akarom csinálni ezt az üzletet, de a válaszom az, hogy ez nem elég. Usually they are surprised. Okay, I registered, I want to start, I'm decided, I want to do this business opportunity,
But my answer is, this is not enough. Az, hogy miért nem elég, miért kell valóban eladnom magadnak az üzletet, arról fog most szólni ez az első videó. So this first video is going to be about why it is not enough. Why, first of all, you have to sell the business to yourself. Rögtön egy idézettel kezdenék. Nem nagyon szoktam használni idézeteket, de számomra ez az idézet nagyon fontos. I would like to start with a quote. I'm usually not that quoting person, but this quote is particularly important for me. Ugye, senki nem tud visszamenni az élete elejére, hogy másképp kezdje, azonban mindenki indíthat új életet a mai nappal, hogy másképp fejezze be. No one can go back to the beginning of life to start it differently, but everyone can start a new life starting from today in order to finish it differently. Hadd meséljek el egy történetet, ami nagyon nagy hatással volt rám. Let me tell you a story which had a huge impact on me. Tavaly novemberben megtiszteltetés volt számomra, hogy meghívtak a DXN Fülöp-szigetek 20. szülinapi ünnepségére. Last November, I was honored because I was invited to celebrate the 20 years of DXN Philippines. És mellettem ült az a személy, aki annak idején 20 évvel ezelőtt a DXN üzletet elindította a Fülöp-szigeteken. And sitting by my side was the person who launched the business in the Philippines 20 years before. Most 80 éves Crown Ambassador, és elmúlt 60 éves, amikor elkezdte az üzletet építeni. He is now 80 years old, so he was over 60 when he started the DXN business. Tehát ne gondold azt, hogy bármikor is túl késő elkezdened, bármikor is túl késő megváltoztatni az életedet. So never ever think that it is too late to start something new, that it is too late to change your life. Ugye ennek a videónak az a címe, hogy add el magadnak az üzletet, tehát nem én szeretném neked eladni ezáltal a videó által ezt az üzleti lehetőséget, hanem rávezetni arra, hogy hogyan tudod magadnak eladni az üzletet. The title of this video is Sell Yourself the Business. So with this video, it is not me who is trying to sell you something. I would like to make you see how you can sell yourself the business. Tehát azokra a kérdésekre próbálok rávilágítani, amik az én 12 éves tapasztalatom alapján általában az emberek fejében megfordulnak ilyenkor, és megfordultak az én fejemben is. I would like to highlight the questions that appear in people's mind, and it is based on my 12 years experience in the business, and I also had these questions in my mind. Az elmúlt 12 évben több mint 50 országban jártam a DXN üzlettel kapcsolatban, és elmondhatom azt, hogy a világon majdnem mindenütt az MLM üzletnek a megítélése nem éppen pozitív. So in the past 12 years, I traveled to more than 50 countries with the DXN business, and I can say that the judgment of MLM is not the best in all of these countries. Tehát ez nem egy érzés, ez egy tény. Ezt el kell fogadnunk, ez így van. Nagyon kicsit tudunk változtatni ezen, viszont fontos, hogy megértsük, hogy miért. This is not a feeling, this is a fact. And we cannot do much to change it. We can do very little things to change it, but we have to understand why it is like that. Ugye ennek az elsődleges oka az, hogy az MLM mögé nagyon sok csaló cég bújik a mai napig, és próbál üzleti profitot elérni. The number one reason for this bad judgment is that there are many scam companies hiding behind MLM, and they have fooled many people, and this is why judgment is bad. De nem minden cég ilyen, sőt a többség, büszkén mondhatjuk azt, hogy nem ilyen, tehát ettől még ez az iparág nagyon sikeresen működik, és évről évre növekszik. But not all of the companies are like that, and fortunately we can say that most MLM companies are not like that. And this industry is growing and making huge profit year by year. Ami az igazi indok, hogy miért rossz a network marketing üzletnek a megítélése, az elsősorban az, hogy ugye itt nincs felvételi. Bárki csinálhatja, és nagyon sokan rosszul csinálják ezt az üzletet.
The main reason for this bad judgment is that there are no interviews to access it to start this business, and anyone can have access to register and do this business, and many of them are doing it wrong. Ezért nagyon sokakban egy olyan kép él az MLM-ről, hogy hát ez egy ilyen nagyon amatőr dolog, és hát bárki csinálhatja bármilyen rossz módon, úgymond. So this is why many people have this picture in their mind about MLM, that this is an amatorial stuff and something that anyone can do in a very amatorial way. Mit tudsz tenni ezzel? Tudnod kell róla, el kell fogadnod, ez így van, és neked másképp kell csinálnod. Ilyen egyszerű. What can you do about this? You have to know that it is like this, you have to accept it and do something different. Ugye? Mi az, ami általában nem tetszik az embereknek a network marketing üzletben? What people usually dislike about MLM? Ugye, ez rögtön az előző kérdésből adódik, hogy az embereknek a legnagyobb problémája nem magával az MLM-nek a felépítésével, módszerével van, hanem azzal, ami mögötte, amivel mögötte találkoztak. This goes back to the first question. The problem is usually not about MLM or the system of MLM, but what people had met before about MLM. Ha félretesszük az érzelmeket, akkor igazából a negatív érzés mögött egyetlen egy tény áll. Putting feelings aside, what is behind this negative feeling? Usually it is one fact. És ez a tény pedig az, hogy vannak olyan emberek, nem is kevesen, akik pénzt veszítettek egy MLM-es üzleti lehetőséggel, vagy egy MLM-nek álcázott üzleti lehetőséggel. So the fact is that many people had lost money with an MLM or with a business that was called MLM. És hogyha nem is ez történt, akkor valószínűleg ismernek olyan embert, aki ismer olyan embert, aki pénzt vesztett a network marketing üzlettel. And if it's not like this for them, then they know someone who had lost money with a multi-level marketing business. Tehát bátran állíthatom, hogy nem a szisztémával van a probléma, hanem azzal, ahogy alkalmazzák bizonyos cégek vagy bizonyos emberek. So I can in fact tell you that the problem is not with MLM business, but with the way certain people or certain companies are using the system. És mi itt a DXN-nél nagyon büszkék lehetünk, és bátran állhatunk ki a DXN MLM mellett, azáltal, hogy nálunk nem lehet pénzt veszíteni. But here in DXN, we are proud. We can undertake this business proudly and tell you that you cannot lose money with the DXN business. Ugyanis nincs szükséged investícióra, kizárólag a munkádra van szükség ahhoz, hogy sikeres legyél ebbe az üzletben. Because you don't have to invest any money, you have to invest your time in order to be successful. Tehát amikor elkezdtem magamnak eladni az MLM üzletet, a DXN MLM üzletet, akkor ugye az én fejemben is ezek voltak, hogy rossz az MLM megítélése, az emberek többségének nem tetszik az MLM üzlet, akkor hogyan tudok én egy ilyen közegben sikeres lenni? So when I started to sell this business, the MLM, this business to myself, these questions were also in my mind. The judgment of MLM is bad. People dislike many things about the MLM business. So how can I be successful in this environment? És a válaszom önmagamnak nagyon egyszerű és nagyon meggyőző volt. A DXN az nem ilyen. Itt nem találkozhat az ember olyan problémákkal, olyan negatívumokkal, amik az embereknek általában problémát jelentenek a network marketinggel kapcsolatban. The answer I gave to myself was this: DXN is not like that. In the DXN business, you won't meet people who has these kind of problems or lost money or has a bad experience with this business. A következő dolog, amit megfigyeltem, hogy nagyon sokan elkezdik ezt az üzletet, de igazából nem merik felvállalni, hogy ez egy network marketing lehetőség. Another thing I had observed is that many people start the business,
but then they are afraid to undertake it, afraid to say that it is a multi-level marketing business, it's a networking opportunity. Tehát ők akarják a nyerességet, amit a network marketing lehetőség tud, de nem akarják ezt felvállalni. They want the profit that the opportunity can give you, but they don't want to undertake that it's an MLM. Mert azt gondolják, hogy ez nem egy olyan divatos dolog, ez nem egy olyan elismert dolog. Because they think it's not something trendy, it's not something that is that gives you pride. Meg kell, hogy mondjam, hogy nekem is ez volt az egyik legnagyobb kihívás, amikor elkezdtem az üzlettel foglalkozni, hogy hogyan adjam el magamnak azt, hogy én most network marketinggel foglalkozok, aminek a megítélése nem egy pozitív. I have to tell you that this was an issue also for me when I started. Like, how am I going to say that now I'm doing an MLM business, because the judgment of this industry is not the very best. És néhány év kellett ahhoz, hogy megtaláljam a legfontosabb érvet. Nyilvánvalóan voltak érveim, azért tudtam sikeres lenni a network marketing üzletben, de a legfontosabb érvet. And it took me a few years to find the main reason. I mean, obviously I had my reasons, because this is why I started this business, but then I found the main reason. Ugye, a network marketing az egy legális üzleti vállalkozási forma. Ez nem kérdés. It's not a question that network marketing is a legal way of business. És ugye az, hogy mennyire tudsz büszke lenni a saját network marketing üzletedre, az igazából az eredményeidből vezethető le, és itt nem arra gondolok, hogy milyen kitűződ van, hanem az, hogy mekkora forgalmat bonyolítatsz a hálózatoddal együtt. And how proud you can be of your network marketing business depends only on your results. And I'm not talking about your status, your PIN in the business, your business level. I'm talking about your turnover, the turnover that you are making with your work and the work of your team. Tehát, hogyha megnézed az általad létrehozott hálózat forgalmát, az általad elindított hálózat forgalmát, és azt összehasonlítod egy másik vállalkozás forgalmával, akkor azt tudom mondani, hogy ha sikeres vagy a network marketing üzletben, akkor nagyon büszke lehetsz arra, hogy te network marketing üzlettel foglalkozol. So if you take a look at the turnover of your network, the network that you have built up, and you compare it with the turnover of any other kind of business, and your turnover is big, then you can really be proud of doing a network marketing business. Tehát például, hogyha én megnézem ma a mi hálózatunknak a forgalmát, ami azáltal jött létre, hogy 12 évvel ezelőtt megmutattuk néhány embernek ezt az üzleti lehetőséget, és utána még folyamatosan megmutattuk másoknak, akkor ez egy óriási forgalom, és a körbenézek, alig találok a környezetemben olyan vállalkozást, aki akár ezt megközelíti. And if I take a look at the turnover that I'm making with my network that I launched 12 years ago, only by showing the business opportunity to few people, and this is what I kept on doing, showing the business opportunity to people. And now if I take a look at this turnover, it's so big that comparing with the turnover of other enterprises that I know, mine is a lot bigger. Tehát azt kell mondjam, hogy nem aggódj ez miatt, hogy az MLM fölvállalható-e vagy sem, mert ez egy abszolút legális vállalkozási forma, és ha jól csinálod, akkor büszke lehetsz rá. So I'm telling you that you don't have to be afraid of undertaking MLM because it is a legal way of doing business. And if you are doing it the right way, you can be very, very proud of it. Ugye, mivel nincs felvételi, ezért nyilvánvalóan bárki bárhogy csinálhatja az üzletet, bármelyik network marketing üzletben. Nagyon nehéz kontrollálni azt, hogy az emberek mit mondanak egy megbeszélés során, viszont a döntés a te kezedben van. Lehet professzionálisan és amatőr módon is. Since there's no exam to access an MLM business opportunity, anyone can start this business, but it's your decision how you are going to work in this industry, and it can be done in a professional and in an amateur way. Nyilvánvalóan én a professzionális útról szeretnék beszélni, hiszen csak ezzel a
hozzáállással, ezzel a munkamódszerrel lehet professzionális üzleti jövedelmet elérni. Obviously, I'm going to talk about the professional way because this is the only kind of attitude that is going to help you to have a professional business, the professional income. Egy nagyon egyszerű technikát használok, és erről a technikáról szeretnék nektek is beszélni, ezt az úgynevezett fehér lap technika. I'm using a very simple technique and I'm going to tell you about this technique. It's called white sheet technique. Tehát, hogyha el akarod magadnak adni ezt az üzletet valóban, akkor vegyél elő egy fehér lapot, és húzzál rajta függőlegesen egy vonalat. So if you really want to start this business, then just take a white sheet of paper and draw a vertical line. És ugye a bal oldal, ugye lesz két hasábod, és a bal oldalra írd össze a negatív dolgokat, a jobb oldalra pedig a pozitív dolgokat, amit gondolsz az üzletről. So you have your vertical line, you are basically going to have two columns. On the left, you can start writing the negative things. On the right, the positive things that you are thinking about the business opportunity, the MLM business. Ugye ezt csak magadnak csinálod, és ezért nagyon fontos, hogy teljesen őszinte legyél magaddal szemben. You are doing this only for yourself, so it is very important that you are being sincere with yourself. Ugye beszéljünk először a negatív oszlopról, mert ez a nagyobb kihívás. Let's talk first about the negative things column, because this is the biggest challenge. Ugye, írj ide föl minden olyan negatívot, ami benne van a gondolataidban, benne van az agyadban, hogy hátráltatni tud téged ebben az üzletben. Write down everything every negative thing that comes to your mind, everything that is holding you back from doing the business opportunity. Okay. Mondok egy példát, hogy lehet, hogy nem vagy 100%-ig biztos, hogy ez az üzlet, ez tényleg működik-e. Let me give you an example. Maybe you are not 100% sure that this business is going to work. Tehát keresd meg a válaszokat arra, hogy hát, amivel be tudod bizonyítani a negatív részének, az agyad negatív részének, hogy de ez az üzlet működik. So start to look for the answer that is going to prove to the negative part of your mind that this business is going to work. Ugye szerencsére tények állnak rendelkezésedre, amik képesek meggyőzni saját magadat. Fortunately, we have facts that can prove to you that this is going to work. 27 éve működik a DXN, tehát nem kérdés, hogy működik-e. Több mint 10 millió törzsvásárlója van a világ, nagyon sok országában, tehát nem kérdés, hogyha tényeket nézed, hogy működik-e ez a dolog. DXN is working since 27 years. It has more than 10 million members all over the world. So it is not a question that this business opportunity is working. Ugye, tehát minden negatív dolgot, amit leírsz, bátran ír le, és mindegyikre meg kell találnod a választ, az egyértelmű választ. Tehát nem szabad magadat becsapnod, tényekkel meg kell találnod a választ. So write down every negative thing that comes to your mind and go look for the answers, for the facts. You won't be fooling yourself because you will work with facts that can prove you that it's working. Mondok egy sokkal gyakorlatilasabb példát, amivel valószínűleg te is gyakran találkozol. I'm going to give you a more practical example, and maybe it's something that you are facing very often. Lehet, hogy találkoztál már olyan emberrel, aki azt mondta a termékre, hogy drága. Maybe you met someone who said, this product is very expensive. Hogyha túl sokat találkozol ilyen válaszokkal, akkor egy idő után hajlamos vagy ezt elhinni, hogy ez valóban drága. If you receive this answer quite often, after a while you are going to convince yourself that yes, this product is expensive. És hogyha elhiszed, hogy ez a termék drága, akkor félelemmel fogod ezt ajánlani, vagy pedig egyáltalán nem fogod ajánlani, hiszen félsz az elutasítástól. If you convince yourself that the product is expensive,
you will be afraid to suggest the use of the product to other people, and you will be expecting only refusal. Tehát nagyon fontos szintén az agyadnak, a tudatodnak eladni azt, hogy ez a termék nem drága, és ezt nem azáltal, hogy azt mantrázod, hogy ez nem drága, hanem tényekkel. So it is very important to convince your mind that no, the product is not expensive and you won't be afraid of rejection. Oké, nézzük, hogy miért nem drága ez a termék. Let's see why the product is not expensive. Tehát, hogyha például a kávé árát összehasonlítod egy hagyományos átlagos kávéval, akkor azt látod, hogy igen, ez a kávé többe kerül. If you compare the price of our coffee with the price of a traditional coffee, you will see that yes, our coffee is more expensive than the other. Igen. Tehát nem mondhatjuk azt, hogy a kávé drága, azt mondhatjuk, hogy a kávé többe kerül, viszont ez az árkülönbség, ez sokkal kisebb, mint az az előny, amit a termék biztosít számádra. So we cannot say that the product is expensive. We can say it costs more than the other coffee, but this difference in the cost is also a benefit that this product is going to give you that the other product is not offering. Tehát ugye ez nem csak egy sima kávé, ebben van ganoderma, vannak különböző gyógynövények benne. Nagyon jó minőség ez a kávé, és hogyha valaki megkóstolja, akkor tudja érezni a különbséget, tudja érezni az előnyeit ennek a kávénak a hagyományossal szemben. It's not just a coffee. It has ganoderma in it. It can have other herbal mixes in it. So it's not the traditional coffee. It is giving you benefit. And it's very high quality coffee. And if someone tastes the coffee and will feel the differences, will benefit from it. És hogyha valaki megérezte a különbséget, valaki megérezte az előnyeit ennek a kávénak, akkor a jövőben nem lesz kérdés számára az, hogy ez miért kerül többe. And if someone experienced the difference, experienced the benefits, then he or she won't be questioning the price anymore in the future. Tehát összefoglalva például az én válaszom a tudatomnak arra az érzésre, hogy ez a kávé drága, a következő volt. So reassuming, my answer to my mind about the price was the following. Tehát a kávé az nem drága, a kávé az többe kerül, mint egy hagyományos kávé, viszont az az előny, amit biztosít ez a kávé a hagyományossal szemben, ez sokkal értékesebb, mint az árkülönbözet. What I told myself was, this coffee is not expensive. It costs more than the traditional coffee, but the benefit that it is giving me is more important than the difference between the costs. Tehát időt kell szánod arra, hogy elad magadnak ezt az üzleti lehetőséget, és ezért ezt a negatív oszlopot, ezt nagyon komolyan kell venned. So give yourself time to sell the business opportunity to yourself, and this is why you have to take very seriously this column on your sheet about the negative things. Okay. Tehát írd bele minden érzést. Write down every feeling. És utána keresd meg rá a válaszokat. Add el az agyadnak azt, hogy ez nem létezik, ez nem egy létező probléma. And then go look for the answers. Tell your mind, your brain, that these problems don't exist. Okay. Nagyon fontos, hogy az én tapasztalatom szerint nem lehetsz igazából sikeres, hogyha bármi szerepel a negatív oszlopban. It's really important. In my experience, you cannot be really successful until you have things written on the left side and among the negative things. Mert minden, ami ott található, az feleslegesen fog téged visszahúzni a sikered érdekében. Because everything written there is useless and is only going to hold you back from success. Semmi probléma, hogyha nem találod a válaszokat a negatív dolgokra, nem találod meg mindenre a választ magadtól. It's not a problem if you don't find the answers to every negative things that you have written down. Kérdezz bátran a felső vonaladat, a szponzorodat, aki behozott ebbe az üzletbe, hogy segítsen megválaszolni ezeket a dolgokat. Just go and talk about them with your upline, with your sponsor, and they will help you find the answers.
Mert a válaszaink megvannak minden negatív dologra, a tapasztalatunk rendelkezésre áll, és ez a legcsodálatosabb a network marketing üzletben, hogy ez a rendelkezésedre áll. Because we have the answers, we have the experience, and this is the most fantastic thing about MLM business. It is all available for you. Okay, nézzük a pozitív oszlopot, mit kezdjünk azzal? Let's go and take a look at the positive column. What do we do with this? Nagyon lényeges, hogy írd össze azokat a dolgokat, amiért itt vagy ebbe az üzletbe, ami számodra fontos, ami értéket jelent. It's very important that you write down why you are here in this business, what is important for you, what is the value for you. Ez azért lényeges, hogy amikor majd a nemeket kapod, és biztosítatlak róla, hogy ha aktív leszel ebbe az üzletbe, akkor nagyon sok nemet fogsz kapni, akkor ne bizonytalanodj el. It's very important because when you will receive no's, rejections, and I can assure you, you will receive many of these during your journey. So it's very important that you don't lose your faith, you don't lose your faith in the business. Tehát amikor majd kapod a válaszokat, hogy miért nem működhet ez az üzlet, miért nem jó, miért nem lehetsz benne sikeres, akkor este otthon előveszed ezt a papírt, és megnézed a jobb oldali, a pozitív oszlopod, akkor látni fogod, hogy te miért vagy itt, és az megerősítést ad neked a következő nap munkájához. So when people will tell you why this business is not working, it's not going to work for you, why you will never make it, and things like that, at the end of the day, you go home, you take a look at this sheet, and you just read the positive things, why you are here in this business, why you are doing this, and this is going to give you strength to face the next day. Tehát nagyon javaslom neked az, hogy ne vedd lazán, könnyelműen ezt a fejélap technikát, hanem szállj rá jó néhány órát, hiszen ez lesz az alapja az üzletednek. So I'm telling you not to be lazy with the white sheet technique. It's very important and to be one of the pillars of your business. Hogy még könnyebb legyen eladni magadnak ezt az üzletet, ezt az üzleti lehetőséget, hoztam még neked néhány kérdést. I have other questions for you in order to help you sell the business opportunity to yourself. Ugye fontos tudnod, hogy miért MLM. It's important that you know why MLM. Nyilvánvalóan magadnak kell tudnod azt, hogy miért MLM. Én arról tudok beszélni, hogy számomra miért MLM. Obviously, it's you that has to know why MLM. I know why MLM is for me. Számomra azért MLM, mert szabad akartam lenni, és a network marketing az a üzleti lehetőség, ami az igazi szabadságot tudja biztosítani. Why MLM is because I wanted to be free, and only the MLM business opportunity could guarantee me the freedom that I was looking for. Ez nem egy ingyen pénz, nagyon fontos, viszont hogyha jó céget választasz, és most mivel itt vagy, garantálhatom neked, hogy jó céget választottál, és keményen dolgozol, akkor igazából szabad lehetsz. It is not free money, but if you choose the right company, and if you are here chose the right company, I can guarantee you, and you put your hard work into this business, you will reach freedom. Tehát felépítesz egy üzleted, és tudod élvezni a passzív jövedelemmel járó szabadságot. You build up a business and you will be able to enjoy the benefits of the passive income, the freedom that the passive income is giving you. Ugye számomra a passzív jövedelem fogalma azt jelenti, hogy nem vagyok hatással igazából már a jövedelmemre az automatikusan minden hónapban megjelenik, hiszen van egy nagy hálózat, aki tőlem függetlenül dolgozik minden nap a saját céljai érdekében. What is passive income for me? For me, it is that I'm not influencing on my income very much anymore. It is an automatic income system because my network, the people who are in my network are working every day to reach their own goals. És ugye ez egy ilyen felelősségmentes szabadságot tud biztosítani, amikor te rendelkezel a saját időd felett.
And this is going to give you a responsibility-free freedom where you can decide for yourself. Én nagyon sok tehetős, gazdag embert ismerek, akinek sokkal több pénzük van, mint nekünk, viszont nem szabadok, mert rengeteg kötelezettségük van. I know many rich, wealthy people, not richer than us, but they are not free because they have many responsibilities. Nem ők döntik el, hogy mikor menjenek szabadságra és mennyi időre, mert a vállalkozásokon amiben dolgoznak, vagy akár a befektetéseik, amivel dolgoznak, azok kötelezettségeket jelentenek számukra. They cannot decide when to go on vacation because their enterprise or their investments that they are doing are responsibilities and they are linked to these things to do. Viszont, hogyha van egy nagy network marketing hálózatod, ami tőled függetlenül működik, a saját céljai elérése érdekében, akkor igazából szabadnak érezheted magad. But if you have a huge network, in the network marketing business, and your network is built up by people working on their own, to be free in the network marketing business. És ugye a jó hír az, hogy neked nem kell nagyon sok embernek eladni ezt az üzleti lehetőséget. Elég, hogyha csak néhányan megosztod ezeket az információkat, akik majd látnak ebbe fantáziát. The good news is that you don't have to sell the opportunity to many people. You just have to find a few people who see the opportunity in the business that you are selling, and you share the information with them. Tehát nagyon kérlek, hogy ne ijedj meg ettől a lehetőségtől. Ne misztifikáld ezt túl. So please don't be afraid of this opportunity. Don't look at it like something very mysterious. Nagyon komolyan, határozottan mondom neked, hogy semmi különlegeset nem csináltunk, csak megosztottuk ezt az információt emberekkel folyamatosan. I'm frankly telling you, we did not do anything particular. We just shared the information with other people. Miért DXN? Ugye ez egy nagyon fontos kérdés, hiszen rengeteg network marketing lehetőség áll rendelkezésre a piacon. Why DXN? This is a very important question because on the market you can see MLM business opportunities. Én annak idején azért döntöttem a DXN mellett, mert a DXN-nek van kávéja. When I started, I chose DXN because DXN had coffee. És a kávé az a legkönnyebben bemutatható termék. And coffee is the easiest product to show. Hiszen mindenki tudja, hogy mi az, hogy kávé. Because everyone knows what coffee is. És az emberek nagyon nagy többsége minden nap kávézik. And most people drink coffee every day. Viszont az évek múltával egy sokkal fontosabb dolog miatt mondom azt ma, hogy miért DXN. But after all these years, I have a more important reason to tell you why DXN. Azért DXN, mert a termékek működnek az üzleti lehetőség nélkül is. DXN because the products work even without the business opportunity. És a passzív jövedelmed az a fogyasztókból jön, nem az üzletépítőkből. Azokból a fogyasztókból, akik a termék miatt minden nap megveszik a terméket. And your passive income will come from your consumers, not your business builders, but the consumers, people who consume your coffee, your products every single day. Tehát ez a legfontosabb érv a DXN mellett, hogy a termékei működnek az üzleti lehetőség nélkül is. Nem azért csatlakozik az emberek többsége a DXN üzletbe, mert üzlet akar építeni, hanem azért, mert terméket akar fogyasztani. So this is the most important reason for DXN. The products work even without the business opportunity. Most people come to this business not because they want to build business, but because they want to consume these products. Nagyon sok network marketing üzleti lehetőséget láttam az elmúlt években, amik hihetetlen növekedést tudott produkálni, azért, mert az emberek az üzlethez csatlakoztak, üzlet akartak építeni, és amikor nem lettek sikeresek, akkor az üzlet egyszerűen összedőlt. In the past few years, I have seen many business opportunities grow
in an incredible way. But these people joined these opportunities because of the money, because of the business opportunity, and not because of the product. And when they haven't reached success, they left the opportunity, and that company just did not exist anymore. Tehát a DXN-nek ugye rengeteg fantasztikus terméke van, amire az embereknek szükségük van nap mint nap, függetlenül az üzleti ajánlattól. DXN has a wide range of products that people use and need every day, and these products work even without the business opportunity. Ugye, miben más a DXN? Why is DXN different? Ugye, amikor azt adod el a tudatodnak, hogy a DXN a legjobb üzleti lehetőség a számodra, akkor ugye megfelelő tényeket kell találnod válaszként. When you are selling to your mind that DXN is the opportunity for you, you have to find the answers to why DXN is different. Én nagyon szerencsés helyzetben voltam, amikor elkezdtem ezzel az üzlettel foglalkozni, mert Malajziában a cég központjába csatlakoztam. I was very lucky when I joined this business opportunity because I did it in Malaysia, in the headquarters of the company. Tehát az első pillanatban láttam a hátterét a cégnek, az értékrendjét a cégnek. So I could see at the very first moment the background of the company, the values of the company. Ugye a DXN az nem egy marketing cég, a DXN az nem a show businessben dolgozik, hanem a valós üzletéletben. DXN is not a marketing company. It's not a company working in the show business industry. It's ugye saját, ez az úgynevezett One Dragon, egy sárkány koncepció, ugye azt jelenti, hogy saját ültetvényei vannak, saját gyárai vannak, saját fejlesztői kapacitása van, és saját marketing szisztémája van. It has everything in his own. The One Dragon system, DXN has its own cultivations, the farms, and it has its own marketing system. Tehát ez egy óriási stabilitást tud biztosítani az üzletünknek. And it is giving a huge stability to our business. Nem csak a minőségre garancia, hanem az ára is. It's not only assuring us quality, but also the price. Lehet, hogy úgy érzed, hogy a DXN egy kicsit alul marketingezett cég. Maybe you feel like DXN is kind of an under-marketing company. Nem csillog olyan fényesen, mint a hasonló üzleti lehetőség a piacon. That this opportunity is not shining so bright like other business opportunities on the market. De nézd meg a tényeket. Nincs szükség erre, mert a termékek jók, és így is a világ 15. legnagyobb network marketing cége. Take a look at the facts. It's a company that is working, that is producing, and it is the number 15 among the network marketing companies in the world. De ami számomra még nagyon fontos volt a DXN-nel kapcsolatban, hogy a DXN engem, mint üzletépítőt nem tart nyomás alatt a marketing tervével. Another thing that was very important for me is that DXN as a company is not making any pressure on me as a business builder. Ezt úgy tudom megfogalmazni, hogy a DXN marketing terve lehetőséget biztosít arra, hogy dolgozzak, de nem kötelez erre. Another way of saying it would be like the marketing plan of DXN is giving me an opportunity to work, but it's not pressuring me. It's not any obligation for me to work. Tehát, hogyha dolgozok, akkor kapok jutalékot, ha nem dolgozok, akkor nem kapok. If I work, I receive my commissions. If I don't work, I don't receive it. De soha nem tudom elveszíteni azt a pozíciót, amit már egyszer elértem a marketing tervben. But I will never lose the position that I had reached in the marketing plan. Tehát ez egy nagyon fontos érték számomra. And for me, this is a very important value. Soha nem találkoztam még hasonló marketing tervvel a piacon. I had never seen other marketing plans like this in this industry. Miért is nagyon fontos, hogy elad magadnak ezt az üzletet? So why is it very important to sell the business opportunity yourself? Mert nem az számít sokszor, hogy mit mondasz, hanem hogy azt milyen minőségben mondod,
milyen magabiztossággal, milyen határozottsággal mondod. Very often, the important thing is not what you are saying, but how you are saying it with what kind of confidence and determination. Tehát hiába ez a világ legjobb üzlete, hogyha ezt nem tudod kellő magabiztossággal és határozottsággal bemutatni. It is useless that it is the best business opportunity on the market if you are not able to sell it, to speak about it with confidence and determination. Tehát amikor a negatív oszlopod a fehér lapon teljesen tiszta, teljesen üres, akkor lehetsz igazából magabiztos és határozott. So when the white column on your white sheet, the column about the negative things will be completely empty, that is when you will be able to speak with confidence, full confidence and determination. Én soha nem fogom elfelejteni azt, amit nagyon sokszor megkaptam, amikor elkezdtem ebben az üzlettel foglalkozni. I will never forget what I received when I started to work with this business opportunity. Ugye akkor semmi nem volt még mögöttem, nem voltam sikeres ebben az üzletben. Back then, I didn't have anything behind me. I was still not successful in this business. Ugye akkor kezdtem, senki igazából nem volt alattam, csak néhány ember. I was just starting out. I had only a few people under me in the business. Az üzlet még nem volt itt Európában, nem volt termék, nem volt katalógus. The business was not in Europe. The products were not in Europe. We didn't have a brochure of the products. Viszont én akkor is mások számára teljesen logikátlanul, de nagyon magabiztos és határozott voltam. But maybe very contrary to the logical thinking of some people, I was yet very confident and very determined. Szóval jó néhányszor megkaptam, hogy úgymond visszataszítóan magabiztos vagyok. As sometimes they told that I was how determined I was. Szóval, tehát ezt azért tudtam megtenni, mert a negatív oszlopom az teljesen üres volt. But why was I like that? I was like that, I behaved like that. I felt like that because the negative column on my sheet was completely empty. Tehát garantálom neked, hogyha tényleg komolyan, alaposan megcsinálod ezt a fehér lap technikát, és tényleg kitörölsz mindent valós tények alapján a negatív oszlopból, akkor megállíthatatlan leszel ebbe az üzletben. So I can guarantee you that if you take your time to work with the white sheet technique, and if you manage to cancel everything on the left side, you will be unstoppable in this business. Ugye, fontos arról beszélni, hogy elkötelezettség nélkül nem működik az üzleted. It's important to highlight that without commitment, the business is not going to work. Tehát el kell döntened, hogy ezt az üzletet építed, vagy egy másikat. Kettőt nem lehet együtt. You have to decide that you are building this business or another. You cannot build two businesses together. Tehát nagyon erősen elkötelezettnek kell lenned a jövőképed, a víziód mellett. Your commitment must be very strong about what you want for your future. És hogyha az üzletet a DXN-nel képzeled el, akkor a DXN mellett kell elkötelezed magadat, nem más mellett. And if you imagine your future, you have a vision with DXN, then you must be committed to DXN and not to any other kind of business. Ugyanis sajnos az emberek megérzik, hogy mennyire vagy elkötelezett. Because I have to tell you that people feel how committed you are. És hogyan várhatod el, hogy valaki hozzá csatlakozzon egy üzletben, hogyha te magad nem vagy elkötelezett? And how can you expect that someone joins you in this business if you yourself are not committed? Oké, tehát tételezzük fel azt, hogy jól végezted el a házi feladatot, és megállíthatatlanul magabiztos és határozott vagy. So let's presume that you have done your homework and you are determined and unstoppable. Az elkötelezettséged az a lehető legmagasabb szinten van. Your commitment is sky high. És mégsem vagy elég aktív. But still you are not active enough. Ugye? Mi ennek az oka? What is the reason for that?
Ugye? Ez egy nagyon nagy kihívás volt számomra erre a kérdésre megtalálni a választ. Finding the answer to this question was a huge challenge for me. Tehát láttam azt, hogy van egy csomó ember a hálózatban, aki abszolút elkötelezett, magabiztos, határozott, mindent tud az üzletről, és mégsem aktív. I noticed that there are many people in the network with high commitment, determination, convincement, but still they are not active. És nagyon fontos volt számomra, hogy megtaláljam erre a kérdésre valóban az őszinte választ, hiszen amikor beszélgettem az emberekkel erről, akkor nem mindig kaptam
about. De erről is még részletesen fogunk beszélni a későbbiekben, amikor a prezentációról beszélünk. I will get back to this point with more details in another video when I will talk about the presentation. Bárkivel is beszélsz majd erről az üzleti lehetőségről, biztos lehetsz abban, hogy az illető nagyon kevés dologra fog emlékezni néhány nap múlva. Whoever talk about the business, whoever talk to about the business will remember only very few things after a few days. De amelyen biztos lehetsz, hogy emlékezni fog, az az érzés, ahogy ez a beszélgetés történt. But one thing that everyone will remember, even after days, is the feeling conversation left inside of them. Ha megnézed a világon az összes sikeres embert, független attól, hogy milyen területen, milyen üzleti területen sikeresek, vagy akár nem csak üzleti területen, bármilyen területen sikeresek, akkor ha megnézed, semmilyen közös nincs bennük. If you take a look at successful people, and not only in this business, and not only in business, but successful people in general, they don't have anything in common. És hogyha nagyon akarunk keresni egy közös tulajdonságot, vagy inkább egy közös hozzáállást, akkor ez az, hogy mindannyian szenvedélyesen csinálják azt, amit csinálnak. If we really want to find something in common among these people, it is not a thing, it is a kind of an attitude, it is passion, they are driven by passion. Tehát végezetül azt kell, hogy mondjam, hogy ha sikeres akarsz lenni a DXN üzletben, akkor nagyon fontos, hogy meg kell találnod a szenvedélyedet. So concluding, I have to tell you that if you really want to be successful in the Okay, so we've been experiencing some technical difficulties, but I hope marami kayong napulot sa kanyang mga isinare sa atin ngayon, the white sheet, the left and the right part of the white sheet, no? And may kadugtong pa yan sa susunod na session natin, which is on November 23. We saw some questions na ipinasok na nyo dito. Continue sending your questions, and I'm sure nag-announce na ang DXN management here na kung sino yung mapipiling magandang question or mapipiling question ni Mr. Laszlo definitely will receive a prize or a token coming from the company. So before we end, I'd like to welcome ang napakaganda nating Area Sales Coordinator ng North Luzon, si Ms. Ivy de Guzman, for our marketing updates. Hello! Good morning! Hello, good morning! Naku, good morning. Kumusta naman tayo dyan, Miss Len? Mabuting mabuti. Kayo dyan. Matagal-tagal na tayo hindi nagkita. Oo, tama. Kami din po ay naramdaman ang bagyong Ulysses. So I hope everyone's are okay and safe. So, balikan kita mamaya, Miss Len. Ako ay magmo-marketing update lamang. Ano ang pwede mong gawin sa 52 pesos mo? Alam mo ba na pwede ka nang makatulong sa 1 milyong batang nagugutom sa buong mundo? Paano? Sa tulong ng programang ito ng DXN at ang ating CEO, Datok Dr. Lim Xiaojun. DXN $1 for one child sa tulong ng INSAM. Mag-fill up lang ng authorization of bonus deduction form na maaari mo rin makita sa iyong e-world. Minimum of $1 per distributor. $1 is equal to 52 pesos. 1 peso is equal to 1 ODOC point. Makakatanggap rin ng e-certificate katunayan ng iyong pagsali.
Ang ODOC or $1 for one child ay pondong maiipon na pwedeng magamit bilang discount bukod pa sa 10% discount na makukuha mo sa ating 100% redemption program sa mga sumusunod na produkto ng DXN tulad ng Package 1, DXN Kimono and DXN 4ES 30 capsule, Package 2, DXN Reishi Mushroom Powder 70 grams and DXN Bee Pollen. Maaaring sumali sa programang ito simula July 1 hanggang December 31, 2020. At ang iyong naipong ODOC point ay pwede mong magamit hanggang January 31, 2021. Ano pang iniintay nyo mga partner? Sugod na sa pinakamalapit na service center or DXN branches sa inyong lugar! Alright, para naman po sa ating November 18 Real Talk episode, Closer to Crown, ng ating pong aabangan, walang iba kundi si Mr. Jess and Miss Feby Furog. Ayan, on November 18 po yan mga partners at 3 p.m. Ang ating pong mga host ay walang iba kundi si Mr. Fred Valdez with Alan Ricafort. On November 21 naman po, para sa ating another online exclusive, ayan po, nakashare na po ang link mismo. Wala na po tayong ibang gagawin kundi isend lang sa ating mga business partners para sa online NDT. Ang ating pong speaker ay walang iba kundi ang ating Executive Senior Star Diamond, Mr. Alston Monleon with Mr. John Istanyol. At ito pa ang ating aabangan, talagang siksik-liglig ang ating mga activities online dahil sa ating Q&A live, walang iba. Ang DXN Iconic Trio with guest speakers, ayan, andyan si Mr. Marlon Mapa, Mr. Ricardo Closios, and Mr. Joseph Estrada. Siyempre, ang ating host ay walang iba kundi ang tandem na Mr. Roy and Rai. Okay, on November 25 para sa another Real Talk Closer to Crown at 3 p.m. ang ating guest walang iba from Mindanao, Mr. Basit and Hadidja Noor. Okay, ang ating host ay walang iba kundi si Mr. Aldri Atilano with Alan Ricafort. 3 p.m. po yan mga partners. Okay, heto naman po no, ang ating pong exclusive training para sa ating mga Star Rubies. Target 100K. How to achieve one-time overseas travel cash incentive or OTC worth 100,000. Ang ating guest speaker walang iba kundi ang ating double diamond Mr. Antara Alfonso on November 30 po yan, Friday at 2 p.m. Para po kayo ay mabigyan ng link, you have to coordinate with the sales team. Of course, ito po ay open to all Star Rubies on or before October 31, 2020. Mag-maintain ng at least 1,000 PPV and must have 2,000 non-QSA PGPV. Okay, and accumulate 3,000 PPV
from October 1 to 31, 2020 and must have 3 QSA lines or 31%. Ayan po. So please coordinate sa inyo pong nakikitang contact details na nasa inyong screen. Ayan po, alam ko pong medyo nabitin kayo sa ating online webinar kanina with Mr. Laszlo. But don't you worry because magbabalik po on November 23, Monday at 1 p.m. Ito naman yung karugtong. Ito yung binabanggit ni Ms. Len Dumlao. Who is your target group? Ayan, very important na malaman natin ito with our international guest speaker, ang fastest Crown Ambassador, Mr. Laszlo Kocso. Ayan po, para po sa ating Health and Product in Focus, World Diabetes Day, dealing with diabetes with, ito po ang ating isa sa bago nating doctor dito sa DXN ng Star Agent, ang Dr. Jose Carlo Magsino. On November 26 po yan, on Thursday, 3 p.m., abangan po natin siya. Para naman po sa November 27, ito po ay exclusive, The Secret to Beat the Pandemic. The doctor is in November 27, Friday at 3 p.m. with Dr. Jan V. Kaagbay. Para po makapag-join, ano pong gagawin? Kailangan lang pong mag-purchase ng alinman sa dalawang packages na to from November 1 to 24, 2020 in one cash invoice. Okay, option number 1, bumili lamang ng 1 bottle of Rosel tablet with 1 bottle of bee pollen. Or, option number 2, 1 bottle of Rosel juice and 1 bottle of bee pollen. And then, isend nyo po ang inyong cash bill sa inyong mga area sales coordinator. On November 30, dito po, heto, hindi mawawala ang Wrap Up with Sales and Marketing Team. Napakarami pong pasurpresa, napakaraming papremyo at napakaraming bagong updates na maaabangan sa inyo pong sales team. Wow, with Ms. Julia Tugano, our Sales and Training Manager, and of course, the rest of the area sales coordinator. Bumabaha po tayo ng mga doctors ngayong November dahil para sa ating The Doctor is in Nutritional Supplements and Balanced Diet Lead to Healthy Lifestyle with guest speaker, our executive Star Diamond, Dr. Patrick Ijuwer. Okay, Service Center Director from DXN Nigeria, and he is also a medical doctor. On November 30 po yan, Monday at 3 p.m. to be hosted by Mr. Roy Gamboa. Para po sa inyong mga katanungan at may iba pang inquiries, heto po ang ating sales team contact details for Metro Manila leaders and members. Nandyan po ang ating S&T manager, Ms. Julia Tugano. Pwede nyo rin siyang i-message directly sa ating DXN PH Metro Manila. For North Luzon, ayan po ang ating DXN North Luzon Facebook account. And for South Luzon, si Mr. John Istanyol. For Visayas, nariyan si Mr. June Antonio. And for Mindanao, ang ating partner na si Alan Ricafort. At para naman po sa ating operating hours, Monday to Friday pa rin po, 8 a.m. to 5 p.m. Our service center cut-off until 12 p.m. Service center product releasing cut-off till 2 p.m. Walk-in distributors hanggang 3 p.m. lamang po. At ang ating head office and branches closing time until 5 p.m. And that's all. Thank you. Ayan, Miss Len. Ivy, tong hapong ito ay punong-puno ng mga unfortunate events, pero sabi nga, look at the positive side. So, there's something good that's coming out of this. So, tuloy-tuloy lang tayo, no? I'd like to thank you, Miss Ivy, for your marketing updates. Bye! Gusto ko lang, bye! Before lang ako mag-close, I'd like to reiterate yung ODOC campaign po ni Dr. Lim. Sana lahat nakapag-participate na. It's a minimum of $1 or 52 pesos lang. No, I encourage, lalo na yung mga nagpo-post na malalaki yung check-in nila, please, no, participate,
52, ano ba naman yung 52 pesos compared sa mga nagiging benefits natin dito sa company. Let's give back to mankind and be a channel of blessing. Now, thank you again, everyone, for joining us today. I hope you have learned and you appreciate the business more, no, sa perspective na ipinakita sa atin ni Mr. Laszlo. Make sure to attend the second session of this world-class seminar on November 23. Love God, do good, be thankful. See you all next Monday. God bless you all. Good morning, DXN.